Olyan hülye vagy, basszalak meg, csinálnál rendesen. Jó, nincs mit csinálni. Hát rázs hátra a pisztolyt. Így. Nem úgy. Rázs így hátra. Fogd meg azt a pisztolyt és húzd hátra. De hátra húzom, bazd. Így. Megint csinálj. Így. Fogd meg és rázs hátra. Fáj az ujja. De vigyázz, mert mozogni fog a kezem. Nekem jó? Hát de mozgatni fogom a kamerát, te. Dehogy is. Vágom a hátadat, akkor lősz, jó? Jó. Boti, tápászkodjál. Tudom én mit kell csinálni, és kiálltok, jó? Na, tápászkodj fel. De jó volt, bazd meg, de miért néztél hátra? Ez jó volt. Ti a pisztolycsően mentén legyek, tudjátok azt valahogy filmezni? Hogy pont a tengelyen legyen a pisztolycső? Ja. Érted? Annyi, hogy akkor így megre. Tehát nem... Nem jön meg, akkor pont síkba lesz. Leharapom a fejét. Én kiszolszom a résedet. Egészséges. Egészségedre. Vajbe jó. Sorra, szerre. Két puska, szemben a tűzzel. Szuper! Meg lett? Jó? Oh, szuper! Az Istenedet! Észre csukva volt a szám, és ezt ilyen nyitott szájak egy ilyen. Nem kell mindegy gyakorlatilag. Mutasd meg ki. Menjünk a picsába! De mutasd meg, most már kész vagyunk, mutasd meg. Nem, megyünk! Ez film lesz, bazd meg! Tényleg, na állj meg és nézd, onnan filmezzél le! Valami régen filmezzél le, most jövök lefelé a fegyverre. Seggemből is béfújt, bazd meg. Fogd csak el. Ez valami úgy. Vigyázzon! Gyertek, öljünk belé barnitapatot. Lássuk, meddig bírja. És én mérem stopperre. Bétörted a jeget, te állat. Oké.